Szilvia! De kérem! Grófné! Miért? Miért hallgatott, és miért nem válaszolt egyetlen táviratomra sem? Ugyan már! Mit válaszoltam volna azután a házassági komédia után, amit az Orfeumban rendezett? Komédia! Remekül szórakoztunk rajta! Ígérete ellenére Amerikába utazott is. És hozzáment Bónihoz. Bóni megértőn és odaadón állt mellettem. Ő a leggyengédebb férj. Szereti őt? Verecki Szilvia soha nem menne hozzá olyan férfihoz, akit nem szeret. Ebben az esetben nincs több mondani valóm. Gratulálok. Felség, mikor követi a példánkat? Mikor lép házasságra a kis komtesszel? Még ma. Ó. Még ma meg lesz a hivatalos bejelentés. És köszönetet kell mondanom azért a megtiszteltetésért, hogy ön ezen személyesen is jelen lesz. Örömmel. Azért mi ketten jó barátok is maradhatnánk. Jó barátok. És az utolsó esténk, az a bizonyos utolsó, az is csak egy álom volt. Csak egy álom. Szép álom. A legszebb álma életemnek. Ó, hát csengett, szerez engem, körös-körös, tánckerengett, ó, gyönyörű nóta szólt. Inkább álom, mint valóságba, vérerdők piros rózsák, a jó kedvem színvák szól. Elfeledni mégsem tudtam, bár tréfa volt a házasság, friss koszorú volt a hajamban, mirduszág volt. Mondta, mi olyan régen elmúlt, nem jöhet vissza többé már. Nem, ami benne szép volt, azért mégis kár. Igazán kár. Emlékszel még, jött még eszedbe a múltunk, szép volt beszél, mindenhez üdvet kínál. Emlékszel még, egymás szívébe borultunk, emlékszel rá, emlékszel még, bívályos álom lett szép, szép volt, de szép. Egymásra soká találtunk, már is mind örökre váltunk, férjhez mentél, angyalkám. Boldogságom mástól várod, már te is úgy találod, okosabb, hogy így van hát. Minden kapockán adott, még ha már jött a változás. A bűnöm az, hogy szerettelek, semmi más, soha semmi más. Lábnapból, ami mégis szép volt, már alig egy kis emlék él. Mint tavaszi volt a virág, s jött a tél. Szomorú tél. Emlékszel még, jut még eszembe a múltunk, szép volt beszép, minden perc üdvöt kínált.
Megkataptat! Trallalalalala! Megkataptat! Trallalalalala! Éhen, fegyver és remény,